kenéz, románul cineaz, latinul Kenesius a középkori Magyar Királyságban, különösen Erdélyben és a keleti határvidékeken működő vlach, román közösségek vezetője és telepítője volt. A királyi oklevelek szerint a kenéz földet kapott a koronától vagy a földesúrtól azzal a joggal, hogy vlach telepeseket hozzon, falvakat alapítson, és azokat a vlach jog, ius valachicum szerint igazgassa. Bírói, adóztatási és katonai feladatokat látott el, gyakran örökletes jogokkal. A kenézek kulcs szerepet játszottak a 13.-15. századi betelepítésekben, különösen a tatárjárás utáni újratelepítés során. Sok kenéz család később nemesedett és beolvadt a magyar nemességbe. A 13.-15. században a Magyar Királyság királyainak politikájának szerves része volt a vlach, román népességszervezet betelepítése és telepítése Erdélybe, valamint a keleti határvidékekre. A tatárjárás 1241-től 42-ig utáni pusztítások és a határok megerősítése érdekében a királyok, 4. Béla, 3. Endre, Nagy Lajos és mások oklevelekben kenézeknek adományoztak földeket azzal a céllal, hogy vlach telepeseket hozzanak, üres vagy ritkán lakott területeket népesítsenek be, és pásztorkodó közösségeket szervezzenek. Számtalan fennmaradt királyi és egyházi okmány, például 1276-os, 1293-as, 1350-es és 1352-es charterek bizonyítja ezt a politikát. Adókedvezményekkel, kenézi jogokkal és explicit meghívásokkal ösztönözték a betelepülés délről, miközben a vlach jog, ius valachicum keretei között szabályozták a közösségeket. Ez nem spontán migráció volt, hanem államilag támogatott stratégiai betelepítési folyamat. Íme a legfontosabb, főbb bizonyítékok oklevelekből és krónikákból konkrét dátumokkal ellátott példák, főleg magyar királyi oklevelekből. 1183. 3. Béla király hadjárata során elfogott vlach, román hegyi katonákat telepít le Szeben megyében. 1223-1224 körül. Első magyar okleveles említések vlachokról Erdélyben. Például a ciszterci apátság alapításakor a vlachok földje, Terra Blacorum, illetve az Andreanum 1224 említi a Silva Blacorum et Bissenorum, vlachok és besenyők erdeje területet. 1247. 4. Béla király oklevele a johannitáknak a szörénységről. Említi a vlach keneziátusokat, például Litovoi Vajda kenéziátusa, ami szervezett vlach közösségek jelenlétét vagy szervezését jelzi a határvidéken. 1252. 4. Béla adományozása, lakatlan területet adományoz, tatárjárás óta üres, vlachok, szászok és székelyek között. 1276. 4. László király engedélyezi az Alba Juliai káptalannak, hogy 60 román háztartást Manziones Olacorum telepítsen le Fülesd és Enyed határvidékére adómentességgel. 1292-től 1293-ig 3. Endre király oklevelei. Nemeseknek engedélyezi vlachok meghívását birtokokra, például Ije, Szád, Fenes, illetve előírja, hogy a vlachok királyi koronabirtokra telepedjenek, ne magánbirtokokra. 1334-től 1335-ig szervezett betelepítés Bogdan Vlach Vajda háznépével és népével költözik a Magyar Királyságba novembertől augusztusig. 1341, 1349, 1352. További invitálások, például cibaknemesek vlachokat hívnak délről Mezőtelegdre. 1349-ben a Havasalföldi Vajdának engedélyezik vlach pap küldését Erdélybe a betelepítés ösztönzésére. 1352-ben Krasszó vármegyei ispán vlachokat telepít a Mutnok-patak környékére, ugyanolyan szabadságokkal, mint a sebesvidéki kenézek. 1350-es évek Nagy Lajos király. Kenéziátus adományok, kifejezetten hogy vlach falvaink népesebbek legyenek. A kenézek feladata a betelepítés és a közösség igazgatása volt. 1370-től 1374-ig korlátozások és további invitálások, például csak katolikus vlach telepesek kaphatnak királyi adományt. A váradi káptalan panaszkodik, hogy kevés vlach faluja van és több kenészt hívna. További kontextus és bizonyítékok. Tatárjárás utáni újratelepítés. Rogerius, mester, Carmen Miserabile krónikája részletesen leírja Erdély pusztulását 1241-ben. A királyok, 4. Béla és utódai aktívan telepítettek be népességet, szászokat, vlachokat, kunokat a veszteségek pótlására. A vlachok gyakran hegyvidéki pásztor területekre kerültek. Ius valachicum, vlach jog. A 14. században jelenik meg oklevelekben, mint a vlach közösségek szokásjoga. Pásztorkodás, közösségi autonómia, kenézbíráskodás. Kapcsolódik a kenézek telepítő szerepéhez.
ők kaptak földet, hogy vlachokat hozzanak és szervezzenek. Kenézek, mint vagy telepítők. Hasonlóan a német soltészekhez. Örökletes jogot kaptak földekre, bíráskodtak kisebb ügyekben, és vlach vagy más telepeseket hoztak. Toponímia és kerületek. A 14. századtól nő a román eredetű helynevek és districta valachorum, vlach kerületek száma az oklevelekben. Ezek szervezett, királyi, földesúri támogatott betelepítések voltak, nem spontán tömeges migráció, gyakran már létező vlach csoportok, hegyvidéki pásztorok kiegészítésére vagy üres területek betöltésére szolgáltak. Bár a tatárjárás után a vlachok még kisebbségben voltak, a magyar királyok vlach betelepítési politikája létrehozott egy demográfiai magot számukra Erdélyben. Ez megalapozta azt, hogy az elkövetkező évszázadokban a 18. századra a vlachok többségbe kerüljenek. Ennek okai között volt a magasabb természetes szaporodás, valamint a következő évszázadokban érkező folyamatos, néha szorványos, néha nagyobb további bevándorlás délről. Összességében az oklevelek egyértelműen mutatják, hogy a 13.-15. században aktív királyi politika volt a vlachok betelepítésére kenézek révén, különösen a 14. században. Ez hozzájárult a román népesség növekedéséhez és szerveződéséhez Erdélyben.